Nem fog minden. Egyet te, izé. Hát de meg fog fulladni a végén. Dehogy fog. Azt mindent meg akarod adni. Szerintem ez vágy. És ugye minden nap sütöm a hajam. Én is. Nem kell megennek hagyjad. De egye meg! Nyerd le! Nyerd le! Nyerd le! Nyerd le! Nyerd le! Dehogy is olyan legyen, majd kihúzzuk. Az egy ilyen vécéke fejjelek ki a torkából. De megcsináltam. Megcsináltad. Nyáron hajtál, és még be is kaptam. Tudod, mit kellett volna csinálni? Be kellett volna köpni a pohárba, a hajszállat betenni, és be kellett volna így. Mert? Te jössz piciket. Puszi, figyelj, puszi. Figyelj, puszi, picike. Figyelj, puszi. Figyelj már, puszi, ne a segged rázzad. Puszi, figyelj. Azt, hogy te is adsz nekem, puszi. Hello, Bircsi. Hello. Itt bent nem lehet. Te vagy. Én vagyok, oh my god, én vagyok, hova? Feleljek, vagy merjek? Merjék. Úgy se fog olyan szeret. Tudom, mert nem megyek. Merjél, merjél! Merj, már merj. Nagyon van meleg. Nem akarok már szerint. Amúgy mikor, hogy nem értem, mert fájna, mert Isten menjek. Legnyelrednek nem. Mit? Akkor nézd is rá, ott is. Jó van. Jó van, szerint. Én jövök, Szájé, én jövök! De neki kellett. Ez én vagy. Jaj, az Adika! Na felelszedjen ezt, babám. Nörök. Én most már megni fogok. Akkor mondjuk. Nyald végig a földet. Én nem tudom, mert eltakarják a padlót. Ezért. Nem, csak ott, egy csíkot. A labdától az ajtóig. Egy kicsit tudjuk lehet, hogy rád fog ragadni, ne törődj vele. Annyi baj legyen, Csájé. Várjál, itt lehet a labda. Nem. Nem tudok már hátravenni ettől szartó. Ja, oké, az úgy jó. Csak lássuk. Nyalod? Hülye gyerek. Senki mondja. Alapok hallani. Fújj tényleg! Hülye áll. Akkor én már nem törölködök, csak úgy mondom. Úgy de geci. Na, kérem ide az izét. Milyen izét te? Milyen vibrátort akarsz? Megcsináltam. Nyelgem úgy. Kiapöcsöm. Persze, hogy meg. Felelek. Na jó. Még gyorsan ezt Mi találtam az unokatestvéred, kedvenc? Na, sziasztok! Állata. Integessetek! Integessél! Integessél, hogy bye-bye! Na, Bye. Zsani, integess! Te is integess! Kész!